Szúzzak át, az menjek a hátra. Jó, ebből baj lesz. Én nem ittam még. Nem, egyes se. Egy kortyos se. Csak egy. Baleset veszélyes. Ajajajajajajajajaj. Mindjárt neki indul, bazd meg. Szerintem már most. Neki a fának. A zoom nincsen ezen? De. Hol a zoom? Úgy lehet vele zoomolni, hogy mielőtt nem indítom. Hogy a hárman mentek. Nem, ez nem olyan. Ja, de van zoom, itt van. Ha nem, ez a világosság. Nincsen zoom. Nem, hogy akkor kell zoomolni. Vissza kell vinni, mert nincs rajta zoom. Faszom ki van. Esély, ha nincsen zoom. Megi, észre! Mindjárt lásnak, bazd meg. Éppen csókolt egy hajod, veltörődjél.